Na, a szitu a következő. A fekete rigók költöttek a fán, és ugye a rigó az hamarabb behagyja a fészket, mint ahogy tud repülni. Na most a 3 macska ehhez képest résen volt, és próbálja megtalálni a kiugró fészekből kiugró kis macskák, a kis rigókat. Na most a nagy rigók meg azzal foglalkoznak, hogy eltereljék a macskának a figyelmét, és közben úgy tudják etetni a földön lévő kis rigót, hogy a nagy rigó, hogy a macska ne találja meg őket. Igen, ám csak van 3 darab macska. Na most ezzel benézték itt rendesen. Tehát itt van eredendően a fészek valahol. Ott van. Tehát a fészek az itt volt. Ide jó kis dzsumbulba befészkeltek, ezzel nem is volt probléma addig, amíg tojás volt, a macska ide nem jutott fel. De most már a rigók kiugráltak, 4 darab fióka volt, 3-at elkapott a macska, egy viszont elmenekült. Itt kerestük, nem találtuk, hogy hol van, de reggel óta a garázs környékén ott vannak a nagy rigók, és hozzák a kis rigónak a kaját. Kinyitom a garázsajtót, és lám, ki van ott? Megvan a hiányzó láncszem. A maradék rigó, akit etetni akarnak a nagyok. Igen ám, csipogással viszont felhívhatja magára a figyelmét. Erre viszont nem számoltak a nagy rigók, úgyhogy itt most keresik. Közben egy füge. És megérett, sőt, 2. Na most. Ott még ott fent 4 is. Teendő. Olyan jó fekete rigónk. Jönnek etetni a mamáik. Ennek csendbe kéne meghúzódnia, bár elég jó tollas, már nem sok lehet a repülésig. Úgyhogy, ha meghúzná magát csendbe, talán lenne esélye arra, hogy ne egyék meg. Na mindegy, kivárjuk a fejleményeket. Az a baj, hogyha megfogom és akárhova leteszem, macskák utána mennek. Ha nem hívom fel rá a figyelmet, akkor talán van esélye, így viszont összeszarja a kocsit a tejét. Na mindegy, ennyit bevállalunk.